nevében köszönjük neked ezt a mai délutánt, és nem a láthatókra nézzük, hanem rá tekintünk a mindenható örökkévaló Istenre, és hálát adunk neked a kegyelmedért, amit kiárasztottál, értünk, meghaltál, elküldted a fiadat, aki értünk meghalt a Golgothai kereszten, eltemették, de a harmadik napon feltámadt, és ma is él, és köszönjük Jézus, hogy azt mondtad, hogyha összegyűlünk ketten, hárman, egy akarattal, a te nevedben, akkor itt teszel közöttünk, és most köszöntünk nagy tisztelettel, szeretettel, és hálásak vagyunk azért, hogy te ígéret megtartó vagy, és hogy megjelensz itt, eljössz ide közénk, és hiszem azt, hogy ezt a rendezvényt, ezt az alkalmat is fel tudod használni arra, hogy megváltozzanak szívek, életek, sorsok, és megváltozzon ennek a településnek, Ivánnak a szellemi atmoszférája. Hiszem, hogy van olyan hatalma, nem csak olyan hatalma, minden hatalom a tiéd, minden erő, minden dicsőség, és ezt a nevet, ezt az erőt hívjuk be erre a mai napra, a te nevedben lévő erőt, hatalmat, és arra kérlek, hogy áld meg a mi összejövetelünket, áld meg ezt a beszélgetést, áld meg a Viliéknek a szolgálatát, az előadását, a Jézus Krisztus nevében, és minden családot, mindenkit, aki ide eljött, és akik nem jöttek el, vagy még úton vannak, őket is áld meg, és árasd rájuk a te kegyelmedet az életükre, sorsukra. Köszönjük, hogy meghallgatsz bennünket, és köszönjük, hogy együttműködsz velünk. Köszöntünk, kedves Szent Szellem, és kérlek, hogy töltsd be ezt a helyiséget, a te szent, dicsőséges jelenléteddel. Legyen ez a mai nap, ez a győzelem napja, bármennyire is úgy tűnik, hogy nem az, de az, mert te győztes Úr vagy, és legyőzted minden ellenségedet, és köszönjük neked, hogy nekünk is az egyháznak győzelmet adtál, és ezért hálásak vagyunk, és dicsérünk téged most, és minden örökkön örökké. Amen. Halleluja, dicsőség az Úrnak. És akkor most szeretném köszönteni tisztelettel, hálával, szeretettel azokat a vendégeinket, akik láthatóak, akik megfoghatóak, érinthetőek. Danó Éva. Köszönjük, Éva, és köszönjük, hogy eljöttél. Éva el fogja mondani majd az élettörténetét, de most pillanatnyilag a Vármegváltó Alapítványnál dolgozik régiómenedzserként, és majd a munkájáról, a tanulmányairól majd ő fog szólni, beszámolni. És szeretettel és tisztelettel, és a férjedet és Pétert is szeretettel köszöntjük. Köszönjük, hogy eljöttetek. És a másik kedves tiszteletre, mint a vendégünk, Horváth József Józ. Köszönjük, hogy eljöttél. Róla is sok mindent lehet tudni, de ő el fogja mondani azt, hogy mit érdemes és mit kell. De Józ ugye genetikával foglalkozik, meg rákutatással, meg sok minden ilyesmivel, és mind a kettőjük is csodálatos és fantasztikus ember, de azt gondolom, hogy az ő életükre is a legnagyobb bizonyítéka az, hogy Jézus Krisztus él, hogy feltámadott a halálból, meg valószínűleg ez a közösség, ez a találkozás, ez soha nem tud volna létrejönni. Ő nélkül ez meggyőződésben 100%-nek, hát ezt mindannyian tudjuk, úgyhogy szeretném még köszönteni, és hálás szívvel megköszönni az igazgató úrnak, hogy biztosította a helyiséget, ez nem, ez az ellenségek volt, biztosította a helyiséget, Simon Dániel igazgató úr ingyen rendelkezésünkre bocsátotta már másodjára. Télen volt itt egy új forrás koncertünk, az is nagyon sikeres volt, és nagyon hálásak vagyunk ezért igazgató úrnak, köszönjük szépen. És mindenkinek még egyszer köszönöm az együttműködését, és elkezdjük akkor az első részét a programunknak, ami arról az lenne, hogy én úgy határoztam meg, hogy pódium beszélgetés,